Van egy ország, ahol az álmomban jártam, Magyarország. Ahol az arcomban láttam a magam arcát. Az ölelésben bőség, az igaz ügyben hűség voltál. Én ezt az arcot már őzöm, Magyarország, hiszek az álmomban egy életen át. Magyarország, te vagy a szívembe írva, Magyarország. Te vagy a lelkemre bízva, Magyarország. Hát te vezess most engem, és amit meg kell tennem, segíts. Legyél a holnapon rendő bizonyosság, én csak az életem bízom rád. Van egy ország, ahol az álmomban jártam, Magyarország. Ahol az arcomban láttam a maga arcát. Gyere és egyszer végre, amikor új nap ébred, te várj. Gyere és bújj hozzám újra, Magyarország. Én ezer év óta várlak már. Gyere és egyszer végre, amikor új nap ébred, te várj. Gyere és bújj hozzám újra, Magyarország, én ezer év óta várlak már. Magyarország, hidegen földön, ha járok, Magyarország, merem az út is megfordul, az a hozzám. Merem az ősök kének, enged, hogy benne éljek tovább. Ahogyan ők élnek bennem, Magyarország, milliók áldása szálljon rád. Merem az ősök kének, enged, hogy benned éljek tovább. Ahogyan ők élnek bennem, Magyarország, milliók áldása szálljon rád. Legyél a holnapban rejlő bizonyosság, én csak az életem bízom rád. Legyél a holnapban rejlő bizonyosság, milliók áldása szálljon rád. Tisztelt magyarok, sziasztok! Fogadjátok szeretettel tőlem ezt a Magyarország című dalt. Október 23-a van, és ha visszagondolunk arra az időre, amikor ez történt, és sok olyan szép és jó dolog történt velünk azóta. Én abban az időben születtem meg, 59-ben, tehát a nagy, hatalmas nagy forradalom utáni időszakban, amikor az én életemre lehet azt mondani, hogy hulló csillag ragyogott, és azóta is ragyog. Köszönöm szépen az őseinknek és a mostani miniszterelnökünknek, hogy szép a világ és jó. Mindenki csak addig takarózzon, amíg tud. Tudjuk nagyon jól, hogy vannak mély szegénységekben lévő honfitársaink. Mi is átéreztük, ti is átérzitek. Egyszer tent, egyszer lent.
Köszönöm szépen, hogy itt élhetek tisztelt Magyarországon belül. Így születtem, az őseim itt vannak, itt voltak, még mindig a szívemben. Hát igen, bennem azért ott van az a név, amit megkapott az édes jóapám, egy nemes, jólelkű vér. És nagyon szépen köszönöm, hogy itt élhetek. És én itt éltem le szinte az életemet. Igaz, hogy még van hátra valamennyi, nem tudjuk, hogy mennyi, de köszönöm szépen a szép hazámat a Jóistentől. És óvja a Jóisten a hazánkat, a békénket, és soha többé ne legyen háború, forradalom, és soha olyan, ami volt az emberek elleni megmozdulat, ami történt, ha visszapörgetjük az időt, sajnos voltak tüntetések, amikor támadták a népet, és én ezt igazságtalanságnak tartom, amikor ugye sérült emberek tömkenege, megsérülés utána pedig ezt fájdalják. Én azt mondom, hogy áldja meg Jóisten Magyarországot és titeket is, minden magyart, akik nem itthon élnek, akik külföldön vannak, akik kimentek Amerikában. Köszönjük szépen a sok segítséget, és illetve az, hogy élünk még, ahányan élünk, sok lett az áldozata, sajnos ennek a vírusnak, remélem, hogy több nem igazán lesz. Az átoltottságról csak annyit, hogy mind a kettő veszélyes, veszélyes ez is, az is, az még veszélyesebb, hogyha nem oltod át magadat, mert akkor nehezebben esel át a vírusokon, hát vagy oltva, akkor könnyebben. Én nekem ez a tapasztalatom van, amelyik ugye rossz volt, van, akinek a szervezetére rossz hatással volt, sajnos azok már nincsenek köztünk, de hát ahhoz kell egy nagyon-nagyon nagy alapbetegségnek lenni, ami ezt okozta. Hát remélem, hogy megáll a vírus, megáll a bánat, megáll a harc, és békésen tudunk élni itt Magyarországon is. Illetve Magyarországról szól ez most, ez a kis riport, amit kaptatok tőlem. Mindenkit szeretettel puszilok, üdvözlök, és legyetek boldogok, és legyél nagyon boldog Magyarország. Szép hazánk, szép hazám. Sziasztok!